Bielicki Jó Sándor, két verse, B. Nagy Géza nagyapjáról. Beteg ágya mellett, fáradt az utca, eső permetez, a vasárnap szürke szemében fájó fény nezez. Sajog, lázad a lelkem, ellened rakéta gyilkos halál, még dobog a szív, nyögve gyúl a hang, nagyapám 90 éves torkán. Vajon megmerett ajkát feltépi-e újra a jókedvű élet, vagy holnapra virradón zokogó dallamokkal hull rá a sirató ének. Ma még láttam, bénult fél ajkán ránk nyílt a szeretet, tört szárú virága. Csókot kért tőlünk napnál magasabb homlokára. Kezek öleléséből dermett vitorlák váltak, szemét lehunyva zárják a bódult órák. Néha nevén szólítja az unokákat, egyenesebb volt az igazságnál, a messze nézőké volt harcos sorsa. Betakarom az álmaimmal, és szemem a szeretet könnye mossa. Jaj, csak feltámadna e néma csöndből, láthatnám ülni ismét a padon, kisétálnánk a virágos kertbe egy daloló fényű tavaszi napon. Óvnám, félteném játszi széltől, a szellők könnyű csókjától. Folytogat, örjít az örök búcsú, meséket kérek még a nagyapámtól. Nagyapám, őszülnek az évtizedek, szilvafánkon hideg zizeg, gyermekévek a raja ébred, sisteregnek az emlékek. A nagyapám éber álom, meséiben sorsom látom. Csontos térdén lovagoltam, úsztam nagy felhőhabokban, ujjainak barna táncát kemény idők csillagozták. Égből tiszta volt az álma, fénye hult az unokákra. Törpe a tengerek mélye, nagy volt az ő embersége. Karikása úgy csergetett, megrepesztette az eget. És amikor a tél ránk fagyott, lehunyt szemmel dúdolgatott, duruzsolt a kályha lángja, csend szenderült a szobára. Népdalokba szőtte lelkét, s magasban szállt, mint a fecskék.